5 telefonáló közül 3 helyes megfejtőnk érkezett egész héten, az 50 000 forintos fejhallgatót pedig hamarosan kisorsoljuk, és hát ugye annyit elárulhatok, hogy Back to Black valóban. A dalt még egyelőre nem árulom el, de valóban a Back to Black, hiszen Bebe lesz a vendégünk, és együtt fogjuk kisorsolni az 50 000 forintos fejhallgatót hamarosan. Ezzel folytatjuk, most egy picit zenélünk, maradjanak velünk. Gong FM. A Gong FM, benne pedig az élénk délután a mikrofonnál Kincs a Szabolcs, itt van velünk Faragó Miki, és itt van velünk Bebe! Hello! Sziasztok! Hello Kecskemét, meg mindenki, aki hogy érzed magad Kecskeméten? Nagyon jól. Vonattal jöttél? Igen, többször is. Na. Nem, nagyon kedvesek voltak, és küldtek értem egy autót, úgyhogy lehoztak. Kérem szépen. És hogy mész vissza? Hát ez már Azt jó még kérdés. Stoppolj már! Szegeden lesz egy buli, nem jössz velem Szegedre egyébként? Bármi lehet, csak a felségem hív föl, jó? Előtte. Oké, akkor ezt megbeszéltük. Rendben. Mondjuk a számát tudom nyilván. Ennyi, hát persze. akkor meg. 0 40 50 60, nem az? Ja, és a 9-es ne felejtsd. 9-es. Na, közben csörögjünk, nézzünk egy telefonszámot, azt mondja, hogy összesen 80 valahány megfejtőnk volt, és ugye most egy fejhallgatót fogunk sorsolni. Igen. Neked milyen fejhallgatód van? Nekem? Tényleg milyen van nekem? Ja, megvan! Ki lehet mondani meg minden? Nem mondom ki, de... Milyen színű? Hát milyen színű? Milyenek szoktak lenni a fejhallgatók? Valószínű. Valószínű. Egy sötét, egy D170-es, de nem mondom ki a márkáját, hogy milyen. Az nem egy telefonmárka volt? Igen, még a 450-es, ebből megmentettem egyet. Na, azt mondja, hogy 85 helyes megfejtőnk van, ebből van, 85 telefonáló volt, és ebből volt 3 helyes megfejtő, akik hát most már elárulhatjuk, egy Back to Black dalra tippeltek, és akkor közben nézzük, hogy akkor ki van a vonal túlsó végén, csörögtünk egyet. Halló! Ez itt a Gong FM, itt van velünk Bebe, a Faragó Miki, meg a Kincses Szabi, kihez van szerencsénk, elvileg a Renit keressük. Halló! Jó Jézus Mária! Női hang! Jaj, de erős! Jó karakteres! Ő karakteres Renáta. Nos, szia Reni! Gratulálok! Reni! Kedves Reni, nem zavarunk egyébként? Nem. Akkor majd fogunk? Van egy jó hírünk, Igen. meg egy rossz is. Melyikkel kezdjük? Melyikkel kezdjük? Kezdjétek a rosszal. A rosszal az, hogy olyan, mint Neked hogy kell engem hazavinni. Örülnél a Bebének, hogyha hazamehetnél vele kettesben? Hát... Ennyire ne örülj nekem. Annyira nem. Valakinek szépen jobban vagyok. örülnék. Valakinek jobban örülnél. És fiú? Általában. Figyelj kis huncutot. Jó, kedves Eli, nem akarunk nagyon pimasznak és szemtelenek lenni. Képzeld, azért telefonáltunk, mert van egy jó hírünk igazából, ezért csörögtünk. Szerinted mi lehet az a jó hír? Hát nem is tudom, hogy mire merek gondolni. Arra gondoljak? Hát arra gondolsz, akkor nekünk már jó. Én tudtam, hogy ennek a Reninek tudta, hogy piszkos a fantáziája. Hát gondoljunk egyszerre valamire. Igen, én gondoltam. Képzeld el, hogy te nyerted meg a Sony fejhallgatót! Nagyon köszönöm szépen. Gratulálunk hozzá. Ezért csörögtünk. Reni, hát mit csinálsz most egyébként? Hol ért a jó hír? Hol ért? Hát éppen dolgozom még. Mivel foglalkozol? Én rendezvényszervezéssel. No fene! Na hát akkor egy Back to Black és egy Kincses fellépéssel kapcsolatban majd mindenféleképpen dumáljunk akkor. Jó? Ugye a Back to Black nem olyan drága, majdnem annyiba kerül, mint a DJ Kincses fellépés. Ennyi. De ha kettőben veszed, akkor kettő kedvezményt tudunk adni. Túlin van! Nagyon örülök. Hát Reni, egy óriási nagy tapsot szerintem Reni még egyszer megérdemel. Gratulálunk! Gong FM. Hallotta már? Mindenhol gong. Az időközben most akkor megfejtetjük, hogy Back to Black volt az a dal, és hogy mi a címe. Ezt még nem árultuk el. De itt szól éppen alattam. Az a címe, hogy Bár, és nagyon-nagyon sokat játszottunk 2002 óta, több mint 11 éve itt a Gong FM-en, ez a Gong Rádióban. A mikrofonnál Kincses Szabolcs egészen 18 óráig önökkel jön majd a kívánságműsor, a kedvencekből válogathatnak, de hát addig még rengeteg idő van. Maradjanak továbbra is velünk, jön tehát a Back to Black-től a Vári kellemes rádiózás.